És akkor le! Az első megvan. Ebből még 9-et, gyerünk! 2, le! Ez nagyon jó. Még olyan, mint az előbbi. Hát ez rossz. Nem lesz. Van még idő, 40 másodpercet még van, gyerünk! 2 ideig megvan. Megvan a harmadik is, le! Negyedik is megvan, le! Ötödik, le! Szép! Csak úgy pattognak a súlyok. Megvan, le! 6. Le! Megvan a 7. is. Vége. Szép volt, 7 ismétlés. Tapsoljuk meg. Csabinak ez az első versenye. És az 5. ingyen pálinkát.